Sziasztok, én Istvi vagyok, és a mai videóban frakciót fogunk csinálni. Nagyon sok szó volt a fórumon, hogy mégis hogyan kell frakciót csinálni, értenek hozzá, volt, akik nem értenek hozzá, gyorsan szerettek volna, úgyhogy most megmutatom, hogy hogy lehet percek alatt csinálni egy illegális frakciót. Na, vágjunk is bele. A legelső dolgotok az, hogy a police jobot, ugye azt megkeresitek, és kimásoljátok. Másoljátok ide bele ebbe a frakció mappába, átnevezitek SX Vagosra, illetve az SQL-jét is ajánlatos, hogy én legalábbis át szoktam írni. Client részen nyissátok meg mind a kettőt, az összes fájlt, ami található. Nyomtok egy Ctrl F-et, Police, ugye jelen esetben Vagos, de ha mondjuk Blazen, akkor Blaz, ha Medellin kártel, akkor nyilván Medellin. Ezt tiszabjátok meg, csak lényeg, hogy ne számmal kezdődjön, illetve lehetőleg ne legyen benne ékezet. Nyissátok meg azt a lokázt, amit használtok, én jelen esetben a magyart, mivel már az elérhető. Itt a szerveren szint, úgy Ctrl F, hogyha ezt nyomjátok meg, akkor az összes police találatot kicseréli, viszont hogyha ezt, akkor csak az soron következőt ugye kijelöltet. Jó. Ezt igazság szerint kitörölhetitek, a számlák nem kellenek nektek. Itt ezt nem nagyon szükséges, én mindig át szoktam írni. Mindenki döntse, hogy tesz. Kárt nem tesz, nem lesz ettől error. Csak akkor, ha nem úgy csinálod, amit mondok. Ugye itt a jobsnál viszont ezt fogja kiírni. Ez lesz az, amit kiír majd a HUD. Úgyhogy ha mondjuk azt akarjátok, hogy Vagos Families vagy Vagos, akkor azt itt írja ki. Illetve a rangok, hogy milyenek legyenek, nem fogom most túlszarozni, megmondom az őszintét. Illetve lesz még egy ilyen. Nagyon jó. Utána ne felejtsétek el itt is a police-t átírni. Nagyszerű, mindennel meg vagyunk. Annyi, hogy ne legyen cink az, hogy mindenki látja a Vagosnak a árkóját, ezzel keresetek rá a blipre. És nagyon egyszerűen ki kell kommentálni. Ha azt akarjátok, hogy látszódjon, akkor nyugodtan ott hagyhatjátok, nem kell kikommentálni. Viszont, hogyha szeretnétek olyan blippet, amit csak az adott frakció lát, akkor azt a fórumon megtaláljátok a Base scriptnél, vagy a Basic scriptnél. Oké, ezzel meg vagyunk, akkor pár dolgot, hogy azért ne legyenek itt gondok. Hát amúgy nem muszáj, hogy kikommentelni most eszembe, elég, hogyha annyit csináltok, hogy itt pak, ezt csókolom. Jó, kis gyors talpaló mit tud, ezt addig megfogjátok, Ctrl-A, Ctrl-C, egy adatbázis kezelő szoftvert megnyitok, nálam most az Y fut, kikeresitek a szervereteket, beillesztitek ugye SQL-nél, indítás, minden szép zöld, elindult. Na, akkor itt igazság szerint, ami nektek fontos, ugye ez zenéből job lip, ilyenkor az adott a jobon belüli emberek látnák egymást a térképen, akkor is meg vannak halva. Én ezt nem ajánlom illegális frakcióknál, sőt semmelyiknél, mert ez nagyon emgés. Custom padnél ugye pedeket lehet felvenni. Ezt mindenki döntse, ha szeretné, akkor használja. Én sose használtam, és nem is tartok rá igényt. Ez az Enable Services, vagy Service, ugye ez mi is. Fel kell venni először az egyenruhát, ahhoz, hogy lásd a tárolót, lásd az autó CP-t, úgyhogy ez rendőröknél lesz előnyös, viszont illegáloknál, hogyha nem állítatok be ruhát, hogy miért vegyenek fel, akkor ez nem nagyon működőképes. Itt is van a következő pont, hogy maximum hányan lehetnek a szervizön, ugye egyszerre hányan tudnak úgymond felvenni a ruhát, és akkor bármit csinálni. Ja igen, akkor még az F6-ot se tudják megnyitni, hogyha nincsenek szervizben, ugye dutiban. Ha nem szeretnétek limitet, akkor -1-re rakjátok, ne nullára, mert akkor senki nem fog tudni. Ezt az Enable Handcuff Timert, ezt kapcsoljátok ki, vagy nem tudom, ez annyit jelent, hogy
ha valakit megkötöztek, megbilincseltek, akkor hány perc múlva úgymond lazuljon meg, tűnjön el a bilincs. Ugye itt ez 10 perc van állítva, én ezt kivettem, ugyanis már volt belőle szituáció, hogy meg volt kötözve a túsz, és akkor 10 percnél tovább volt rajta a bilincs, és ez miatt hát elment. Illetve itt nem nagyon kell itt bármit is hozzányújtok. Ennéből a licenszíz, ugye itt a számlák, illetve az ilyen különböző iratokat lehet vele lecsekkolni. Identity, ezt se szoktam bántani. SX Optional Needs-et sem. Az Armory Management-et sem. A Player Management-et sem. Itt a CP-knek a színe. Itt a CP-knek a mérete. Itt RGB-vel kell megadni. Itt a márkerek típusa, len lesz a leírásban, hogy hol tudjátok ezeket megnézni. Meg lehet adni ugye az öltözőnek, a tárolónak, a post CP-nek, ugye a kocsis részlegnek, illetve helikopternek. A drop distance hagyjátok csak úgy, nem kell hozzá nyúlni. Ugye itt a local, hogy mit azért ugye ez a fordítás, erről is sokszor szó volt a fórumon, hát én húra rakom, most egyszerű, mert most már az új OXS szerverek már egyre több scriptet úgy csinálják, hogy magyar nyelvvel, úgyhogy így egy fokkal könnyebb dolgunk van. Láttam, azért nem mindenhol szépen van írva, legtöbb helyen igen, látjátok, hogy itt stop view, itt nincs is lemagyarosítva, itt ugye a vásárlási részleg, itt írja is, úgyhogy ezt át kell nézni. Úgyhogy ennyi. Tehát írjuk frakció menüre. Ez megvolt. Ja igen, akkor ugye, hogy ha N, akkor N, PL. Ugye nyilván az úgy kell, hogy itt vagytok, hogy itt van az N, és ami ide van írva, azt. Akkor ugye itt a blip volt, itt az öltöző ruháját, vagy itt az öltözőt tudjátok megadni. Magyarosítását majd itt tudjátok megcsinálni. Akkor itt van az autós részleg, ugye ez a CP, ahol megnyitod azt a CP-t, ahol írja azt, hogy autóvásárlás, megnézés, lehívás, elrakás. Ugye az Inside Shop, amikor meg tudod nézni, milyen kocsit akarsz venni, ugye amikor beülsz, úgymond a kocsiba, és ez az, amit amikor lehívják. Ez a heading, ez azt jelenti, hogy merre nézzen a kocsi orra. A TX-adminnak a TX-adminnak a koordináta kimásolása elég fasza, azon meg tudjátok csinálni, ott 4 értéket kimásol nektek, lekér, és akkor ugye ez egyből vágólapra kerül, áttaboztok Visual Studio Code, vagy ott, ahol szerkesztitek a scriptet, átírjátok, utána meg a headinget is át tudjátok. Ha nem szeretnétek, akkor azt kitörlitek. Annyi itt a legutolsónál ne legyen vessző, illetve itt ne legyen 4 érték, illetve figyeljetek arra is, hogy a harmadik érték után ne legyen vessző. Ha ezt nem szeretnétek, hogy 2 ilyen CP-nek megfogjátok, és itt is figyeljetek arra, hogy egyrészt ne legyen vessző, illetve arra is, hogy nehogy úgy kitöröljétek, mint én az előbb, úgyhogy legyen meg. Ha nem szeretnétek helikoptert, ennyit csináltok, vagy ha úgy gondoljátok, hogy nem akarjátok kitörölni, akkor pedig kikommentelitek, és akkor így valamikor majd esetleg, ha kell, akkor meg lesz. De amúgy elég egyszerű, mert ennyit kimásolunk. Úgyhogy semmi extra, ugye ez a boss section, ez pedig a főnöki CP. Itt a weaponöknél milyen fegyvert vehet ki? Ha jól tudom, ebben itt át van írva, ugyanis itt a tároló az ott nem lehet vásárolni. Úgyhogy ez csak a régebbi fajta szervereken, opcián is, például ugye ott F6-tal lehet, ott nincs is tároló, csak fegyvervásárlás, és ugye ott akkor be lehet ejteni, és ugye ezek a kiegészítők vannak. Most nem tudom fejből melyik pontosan, de van bővített tár, flashlight, suppressor, stb. Ugye itt lehívó kell, ennek is nem lesz a leírása, úgyhogy olyan tudjátok kinézni a fegyvereket, illetve az ár neki. Itt modell, ugye itt ahogy lehívjátok a kocsit,
ennek is lesz elírása, ahol az összes alap GTS kocsit meg tudjátok nézni. Feltételezhetően nektek addonos lesz, hogyha nektek az a motorotoknak a neve, hogy Yamaha 2020, és mondtam valamit, akkor ezt szállítjátok be, és akkor állítatok be egy árat, amiért meg tudják vásárolni. Ha szeretnétek még egy létrehozni, akkor itt már az alábbi példán látjátok is, hogy vessző, és akkor itt meg elnevezitek T20-nak. És akkor itt is még ez nem 100, hanem mondjuk 200. Ha itt nincs, akkor az a bizonyos rang az már nem tud kivenni, úgyhogy érdemes mindenhová ugyanolyat rakni. Én most T20-at rakok, amit egyszerűség kedvéért egyszerű, de nagyszerű, ugye a mondás tartja. Helikopternél meg ugye itt van, hogy ugyanúgy a lehívó price, illetve hogyha több matrica van rajta, ugye mondjuk pont a Polmavnál ugye ott van ambulance, illetve police, ugye ott akkor tudjátok ott csukizni vele, hogy akkor melyiket hívja le. Ennek is lerakom a leírását, ugye az alap GTS pedeknek, hogy hogyha mégis használtak, akkor itt van, így kell, itt ha ide írjátok be, akkor az összes rang látja, ha nem, akkor ugye egyesével be kell írni. Itt tudjátok beállítani a uniformsokat, itt tudjátok beállítani a ruhákat, ugye ez azt mondom, úgymond az egyenruha, úgy nézzük, mint egy rendőrjobb, ugye ez a póló, felső, de szerintem egyértelműen nem, akkor meg beírjátok fordítóba, hogy mi mit jelent. Itt a rangoknál ugye mindegyiknél meg tudjátok adni, ugye ez a golyóálló mellény, ez pedig a sárga mellény. Hogyha nem szeretnétek mondjuk olyan ruhákat, hogy mondjuk golyóálló mellé még ilyenek, akkor idejöttök, 2 darab kötőjelet írtok, ezzel úgymond kikommentelitek, és akkor csak a civil ruha lesz, illetve a vágos ruha, úgyhogy ennyi lett volna a config. Több rangot szeretnétek, az egy kicsit bonyolultabb, ha gondoljátok, akkor majd következő részben megmutatom nektek, hogy mit hogyan kell. Ha ezzel megvagytok, CFG-be startoltassátok el a jobot, aztán zsalunk fel, megnézzük, hogy milyen is lett. Na hát fenn is vagyok. Először, hogy tudjatok magatokat setjobolni, kell hozzá admin permission, aki nem tudná. Mondjuk itt nem fog működni, hanem itt van, beírjátok, hogy set group ID, és akkor az admin, owner, hogyha több van, akkor nyilván ahhoz megfelelően. Nekem most nincsenek még rangjaim, úgyhogy ebből kell gazdálkodnom. És akkor van egy olyan, hogy setjob ID, de én, ha magamat szoktam, akkor mi? Vagos 4. Ebben vagyunk setjobolva. Mondjuk most látjuk, már nekem ugye pont van egy olyan blippem, amiről még a videó elején meséltem. Meg itt van még egy mappalásom is bent. Úgyhogy így jól is jártam. Ide jöttök, hogyha TX adminba hozzáadtatok magatokat, ugye admin manager, új, adtok egy nevet. Ide nem kötelező megadni, viszont mindig általában beírom a sajátomat, lehet ez hülyeség is, viszont a Discord ID-t azt ajánlom, mert különben akkor nem fogja érzékelni az egészet. Itt be tudjátok állítani, mihez férjen hozzá, hogyha azt szeretnétek, hogy tényleg bármihez hozzáférjen, akkor all. Nyilván ugye úgy nem mindenhez, hanem korlátozva van, ugye például tudja az adminokat menedzselni, tudja így törölni az accountokat, kivéve ugye a master accountot, mert azt nem tudja. Ugye ugyanúgy, mint én. Ugye meg tudja nézni a TX admin logót, meg tudja nézni a CFG-t, át tudja írni, le tudja stoppolni vagy startoltatni tud bármilyen scriptet, a szervert is tudja stoppolni, restartolni, konzolt tudja látni, konzolba tud írni, ugye itt a settingsbe tud itt mókulni, át tud változtatni dolgokat. Settings, view, ugye itt van egy olyan pont, hogy Discord, és akkor ugye ott nem látja a tokent, akkor járműfixelés, illetve lehívás, a terület visszaállítása, ugye az ID-kat meg tudja nézni in-game, felhívás, illetve film, whitelist, warn, kikkelés, bannolás, lefagyasztás, gyógyítás,
no clip, god mode, megfigyelés, teleportálás, és akkor ugye van ilyen troll action. Úgyhogy röviden tömör ennyi. Ha ezzel meg vagyunk, te hozzáadhatok magatokat, akkor per TX legörgettek, hogyha magyar a szerveretek, amit ugye úgy tudtok, hogy settings, és hogyha English helyett átállítjátok Hungarianra, akkor magyar lesz. Nekem nincs problémám a angolal, úgyhogy én angolul hagytam. És akkor ugye restart SX, oppa. Mondjuk ekkora összeget nem tudok berakni, de mondjuk itt van, tessék, raktam be pénzt. Ja, igen, úgyhogy... ja. Clear inv. És ez ennyi az egész, be van konfigurálva, akkor... Na, itt vagyunk, akkor itt ide jövünk megint, TX, copy chords. Itt vagyunk, boss section. Ugye, ha nem akarunk öltözőt, ki kommentáljuk. Restartoljuk a jobot, hoppá! Itt meg is jelnik, egyenleg megtekintés, hogy mennyi pénzünk van. Berakok most 1000-et. Kicsit el kell minden a CPU-t egyenleg megtekintés. Na, érvénytelen mennyiség, akkor accountból van le, nem, KP-ból van le. Jó, KP-ból van le. Mivel? Account, money. Csak hogy lássátok, működik. És úgy törölve van, sikeresen berakta $1000, egyenlő lekérdezése. Kiveszek 500-at, akkor ugye $500, munkavállaló kezelése, felvétel, kik vannak, fizetések kezelése, rangok, milyenek vannak, át lehet írni, úgyhogy minden, ami kell van, ugye át tudjátok, hogy már korábban mondtam, át tudjátok írni a CPX színét, méretét, illetve akkor a kocsi rész, úgyhogy is működik. Még akkor itt legyen ez a CP, van, megnézjük. Itt van nagy vehicle, így itt vektor 3, akkor ugye nekünk csak 3 értékkel. Hova hívja le a kocsit? Amúgy érdemesebb ilyenkor egy kocsit lehívni és úgy megnézni. Itt Ctrl X-el az utolsó értéket kimásom. Mondjuk ne vágoljon össze, úgyhogy ne lehívási pontnál nézze meg a kocsit az ember, hanem itt, akkor kimásoljuk utolsó értéket. Töröljük, csak én véletlenül töröltem. Ja igen, de szociáltip. És akkor elméletek most már jó lesz, Chili Csabi. Annyi, hogy még leadunk magunknak egy kis manájt, Autoshop, T20, View, Buy. Oké, és akkor látjátok, ott van. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót. Bármi kérdésetek van, nyugodtan írjatok Discordon, itt megtaláljátok a nevemet, illetve csatlakozzatok fórum szerverünkhöz, ahol már 700-an vagyunk. Nagyon szépen köszönöm. Apropó, ugye még régebben ígértem egy nyereményjátékot, azt elhalasztom 1000 tagra. Ha meg lesz az 1000 tag, akkor egy nagyon-nagyon nagy nyereményjátékot fog nektek elhozni. Úgyhogy legyünk meg 1000-en, minél hamarabb. Illetve iratkozzatok fel YouTube csatornánkra hasonló tartalmakért, ha tetszett, nyomjatok egy lájkot, illetve nyomjátok meg a csengőt, hogy kapjatok értesítést milyen tutorial videóról. Hamarosan TikTokon is fel leszünk, úgyhogy köszi, hogy megnéztétek ezt a videót még egyszer. Én is jó voltam, sziasztok!